Szeretettel köszöntök mindenkit a Csendes Őszt Idősek Otthona Család és Gyerekjóléti Szolgálatának karácsonyi ünnepségén, elsősorban titeket gyerekek. Nagyon-nagy örömmel tölt el bennünket, hogy az idén is ilyen sokan elfogadtátok a meghívásunkat. Először szeretném megkérni Földes Ferencnét, a Kecel Időseiért Közalapítvány kuratóriumának elnökét, hogy mondja el ünnepi köszöntőjét. Köszönöm szépen, igen, röviden. Én is szeretettel és tisztelettel köszöntök minden kedves vendéget, és természetesen titeket is, gyerekek. Minden évben meg szoktam kérdezni, és most is megkérdezem, hogy vártátok-e ezt a napot? Igen. Hát nagyon sok öröm ér benneteket, úgy gondolom, mert ugye elsősorban vártátok a karácsonyt, a szeretet ünnepét, a csomagokat, és gondolom nem vagytok szomorúak, hogy nem kell most holnap iskolába menni, meg egy pár napig. Gondoltam. Szeretném elmondani nektek, hogy erre az ünnepre nagyon sokan készültek úgy, ahogy ti is, de természetesen a munkatársak is. Sok szeretet van azokba a csomagokba, amivel szeretnénk nektek örömet szerezni, és azt kívánom nektek, hogy majd, amikor karácsony mellett gyertyát gyújtotok, hogy a kívánságotok teljesüljön. És természetesen azt is szeretettel, és gondolom, hogy arra is gondoltok, hogy nem sokára elmúlnak az ünnepek, és akkor jön a bizonyítvány. Hát nem tudom, ettől féltek-e. Aki fél, az tegye föl a kezét. De nagy az egyetértés. De ne is foglalkozzatok most ezzel. Azzal törődjetek, hogy itt a karácsony, itt a szeretet ünnepe, és várátok sok-sok ajándék. Azt kívánom nektek, hogy érezzétek nagyon jól magatokat, és fogadjátok olyan örömmel ezeket a csomagokat, amilyen örömmel készítettük ezt. És a kedves vendégeknek is kívánok egészségben, békességben, szeretetben áldott és nagyon boldog karácsonyt, és boldog új esztendőt. Pap, emeljük-e karácsony mondóka, mi legyen a falam, elemes játékvonat, avóbaba, prismaci, úgy szeretnék játszani, legyen építőkocka, síp, dob, gitárfolia, karácsonyra meg legyen minden vidám hangszerem, a fán friss habcsok legyen, szaloncukor szeretem, zselés, csokis, kókuszos, marcipános és humos, legyen együtt a család, együnk finom vacsorát, reggelire kalácsot, ünnepeljünk karácsonyt. Almásné Anna Mária, mese karácsony, csillagok az égen, csillagok a réten. Koboltanya készül nagy-nagy békességben, zeneszó a múzsa, szánkó készül hóra. Puttonyában ezer kincse, indul már az útra. Nyuszinak friss répa, szén az akolba, alma mellett dió, mókuskáknak szólnak. De nem csak az erdélyi állatok karácsonyoznak, koboldéknál az emberek az első helyen állnak. Egész évben járták erdőt, falut, várost, jó gyereknek nem estettek, mese válmos rájuk. Még a legkisebb kismama is tudja, karácsony éjjel a boldogság útja. Készül a város, és utcafénybe bújva a templom haragja, és csak lágyan búgja. Narancsfahék kalács, ma mindenkit vár, nincs ajtó, mi ma este zárva áll. Koboldmanó tündér, ma mink kezén fogva, emberek, vágyak, lelkek, a közön összebújva. Félelem, fájdalom, ma megváltása vár, karácsony fénye mindenkit megtalál. Kívánunk hát mi is békés áldott éjjel, viszögünk van kincs van, terítsük hát széljel. Menkovics Éva, mézes kalácsos kanádok, mézes sütünk karácsonyra, ne segítség vagyok el, én vijem a lisztet, mézet, többit meg az anyukám. Én leszek a cukászmester, ő pedig a segédem, lekötjük a kötényeket, s hozzálátunk serényen. Liszt felül száll, söpög a méz, hopp, lepottyan egy tojás, végig csorog a szekrényen, konyhakövön, demókás, liszt a többi kedvet kapott, szaladt sóra utána.
fiókokon átszökkenve egymás fölött bucskázva. Apa elmúlt, hurrikán volt, vagy egy nagyobb szél van, mint a kertünk fia után. Ez a konyha épp olyan. Liszt felhőből kelkedett, ez a csuda felteget, mézeső húr, s tojászdából tölte át a feleget. Persze tudom, formabontó, forlátvány, nem vitás, nem is kezd így a sütéshez, rajtunk kívül senki más. Negyi mondta, s neki aztán bizonyosan hihettek, úgy hírlik, hogy te is voltál cukaszkodó kisgyerek. De meg lehet, hogy a kezdet zűrös, vagyis rémes lett, a tisztához való dolgok nem a tálban érkeztek. Takarítok, méreg, gyúrok, a form meg-meg sójáznak, s hidd el, este mézes illat lengi be a szobákat. Szabó T. Anna hóhullásban sok kihehull. Elpihessen leszik egyedül. Egyedül nem jön, nincsen kedve. Egyedül a hópihe, csak dideregne. Egymaga nem jön, százan jönnek. Kavarog a sok pihe, hullanak, esnek. Kavarog százezer, hull millió. Perdül és táncol, kanyarog a hó. A földre leérve összefogóznak, toldunnának, láttakarónak. Belepik az utcát, a teret, a várost, Szentendrét és Budafokhárost. Belepik a ligetet, belepik a szigetet, összefogózva már nem diderek, már nem fázik, a sok pihe csillag, tolpuha paplan, nagy csillag villag, alszik alatta a rét meg az erdő, könnyű a dunna, pihe puha felhő, alszik a föld, és a földben a búza, hótakaróját magára húzza. Csend van, semmi sem moccan, ág sem rokkan, cipő sem koppan. Nyugszik és alszik a cél meg a tár, csak a hó, csak a hó, csak a hó múlik el. Esik az első hó, újra égvilág nő az ablakon, szárcsengő hangja szól. És eljön a nap, mire álmodunk, mikor szeretet kapunk és adhatunk. Szép ünnep, vigyázz rá! Felér karácsony, nem vártunk rég, ma gyert rád gyújtunk a szeretet ünnepén. Szeretet ünnepén, nyéktopánban jár december, hórengítik föld között, erdők, bércek, minden fája, csipkeinkbe öltözött. Csillag járt a égi úton, hord ezüstje andalog, hófelegen fodránélve, dalonak a gyöngyölök. Földön túli tanuk zengő, örömteli üzenet, hirdetik Betlehembe, csodás kisre született! Áhítat és örömjája, megjárt a szép estét, s verjent anya minden szívben, szeretet s békesség. Devecseri László, angyal Manu. Volt egy angyal picike, teste szárnya kicsike. Mi lehet a neve? Azt nem tudja senki se. Angyal Manó így becézték, még a széltől is megvédték, de hiába cseperedett, egy csepet sem növekedett. Mi lehet az angyal dolga? Ami Manók azt gondolta, karácsonykor örömszerű feladata a legelső. Jól gondolta, jól sejtette, közeledett a szent este. Minden angyal messze szállott, szebbé tették a világot. Viszek én is boldogságot, öröm osztó virámságot. Angyal Manó így tűnődött, mindig kedvel készülődött. Röppent erre, röppent arra, nézett balra, nézett jobbra. Karácsonyfák tündöklöttek, mit angyalok díszítettek. Majdnem el is szomorodott, ám valamit megpillantott.
falu széli öregházban apró fenyő állt magában. Kisgyermekek sírdogáltak, kiszerűmet nem találtak. A szobában fa áldogál, üdözölt mennyi kis kopár, szomorúan, díszetlenül, szegénységtől mesztelenül. A kulcsukon besurranok, szerencse, hogy pici vagyok, amit mondott meg is tette, azt rátett, röpítette. Angyal manó, angyal pálca, angyal csoda, szállt a fára, lett belőle karácsonyfa, feldíszített karácsonyfa. Angyal manó! De a fa alatt sok-sok játék, örömhoz a szép ajándék, ének szó szállt fel a székbe, fel a havas messziségbe. Angyal manó fülkén surran, ajtó résén el is illan, színe megtelt boldogsággal, örömszerző vidámsággal. Magában meggondolkodott, milyen jó, hogy kicsi vagyok, ügyesebb is, mint a nagyok. Éva karácsonyi jó kívánság, szent karácsony beköszöntött, pompázatos ruhát öltött, oly szaporán, mint a zábor, ezer csillag hull a fára. Örömkönnyek hullnak egyre, s pottyannak a kiskezekre, fenyőfánkat körbeölts, egymásnak ezt kívánjuk. E szép este minden fénye adjon erőt a szívünkre, minden napja legyen ünnep, mellengesse kis szívünket. Dubsáné, Kovács, Ektap, karácsony, jégcsipkével hidegtél, díszíti a táján, ma ünnep van karácsony, messze fut a bának. Elkullogott a magány, szerte foszott közé, előzte a szeretet, nincs itt helyen többé. A szobába a kifenyő, oly vidámnak látszik, ajándékkal telt el, csillagszorró játszik. Maradjon a szeretet, nem csak vendégségben, költözön a szívembe, szívekbe, legyen mindig béke. Befordulándul karácsony, karácsony napján az a kívánságom, legyen boldog mindenki ezen a világon, itt is, ott is mindenütt, lejárjon béke, mint amilyen oda bent lakik az emberek szívében. Mit üzen az erdő? Míg ünnepre készülődünk, estelődik már, szobámban a szép fenyőfa teljes díszben áll. Zöld ágaim kis csomagban puha volt a hó, tűlevél, víz, mint aranyszál, felcsillanó, itt is csillog, ott is ragyog, mint a napsugár, csillingelő, csökkent, csengettű, édes hangja száll. A karácsonynak a lehetőben a dalos kis madár csit csak figyelt, mit is úgy suttog, szép fejlő hang. Most neked hallói, itt az erdő beszélt, sírgős, fontos üzenet, kívánunk mindenkinek szép fenyőfa ünnepet. Aranyos Ervin, angyalok kísérnek, bármerre is járok,
Bármerre is nézek, angyalokat látok, gondoskodást érzek. Körülvesznek engem, vigyázzák a léptem, lesik, mint cselekszem, s mire vágyom éppen. Mostantól azt hiszem, figyelek rájuk, önmagamra öltöm, szép angyalruhájuk. Én is angyal leszek, jóságos és kedves, felszárítom könnyét, kinek szeme nedves, kinek fáj a szíve, annak gyógyírt adok, érezze, hogy én is jó kis angyal vagyok. Előbb családomban leszek kicsi angyal, ki fájó szíveket vidít, megvigasztal. Ha már ők boldogok, jönnek a barátok, s mindenki segítek, a búsolót látok. Telecsepegtetem szívét szeretettel, legyen vidám boldog, mától minden ember. Így majd mindenkiből angyalt varázsolok, szeretettel telve nem lesz nehéz dolog. Ha már mindenki jó lesz, és már mindenki boldog, meg fogják érteni, hogy miért mosolygok. Bármerre is járok, bármerre is nézek, örül az én szívem, mert angyalok kísérnek. Kedves gyerekek, nagyon szépen köszönjük ezt a szép műsort. Szeretném elmondani, hogy a mai műsorunkban kik léptek föl. Antóni Sára, Druzsin Regina, Dubai Dominika, Dubai Roberta, Györgye Klaudia, Hak Lőrinc, Hak Róza, Hasziló Vivien, Kolompár Dávid, Kolompár Mirella, Ondrovics István, Ondrovics Kristóf, Ondrovics Lilla, Sebestyén Milán, Simon Balázs és Simon Péter. Még egyszer. Köszönjük.